Na, sziasztok srácok! Ebből a mai videóban ki fogjuk vinni a Papa pizzát. Rákeresek. Ki fogjuk vinni. Csalás nélkül. De vágjunk is bele. Nem fogok úgy kiszaladni hátul semmi. És köszönöm szépen a 10 feliratkozót. Már hogy megkezdtem a videót, és már vezetem nagyon. Köszönöm szépen. De a pizzát. Végig szoktam itt így a szélén. Léci. Ne srác. Mind a három besapódott, ne srácok. Akkor itt, na a szélén. Nehezebb legyen és izgalmas. Baj. Jó, azaz, jó. Ne, de remélem a checkpointba azért belement. Jó, belementem. Kicsit kedvencem, nem tudom. Mindig így szoktam, hogy belecsalogatom. Ja, itt van, így átok, úgy belementem. Néha ez a vége, de nem baj. Csak most ne hülyeskedjünk. Most a videó kedvéért, csak azért is megpróbálom. Csak a videó kedvéért. Jó, egy utolsó esély, hogy bele tudjuk csalogatni. Egy utolsó esély. Nem tudok beszélni, srác. De ha eddig tetszik a videó, nyomjatok fel. Vagy lesz live is. Robloxos. Hamburgerszos. Jó, most ezt meghozzunk. De itt van egy trükköm. Aki ezt nem tudta, nyugodtan használjátok. De ezt a trükköt nem tudta. Nyugodtan lehet használni. Ja. És itt is adok majd itt a másodat, hogy így. Mindig szünetelnek. Legalább egy 5-4 másodperc. Ilyenek. Nyugodtan kell lenni. Na, ezt is elkezdem.
Majd lesz egy 24 órás live vagy egy videó. 24 órás live majd lesz. Ha meg lesz a 100-200, akkor lesz egy 24 órás live. Na írjátok meg kommentben, hogy akartok a 24 órás live-ot, és hogyha összegyűjjön a 60 feliratkozó és ez 50-60 like, vagy egyet, ilyen 10-20 like, akkor megcsinálom a 24 órás live-ot. Amennyi like jön erre a videóra, annyi órás live-ot fogok csinálni. Amennyi like jön erre a videóra. Amennyi like jön erre a videóra, annyi órás live lesz. De nem már. Nem. Baj. Az a baj, folyton belemegyek. Na most elsőre figyeljétek. Jó, akkor utoljára. Jó. És hogyha szeretnétek, még ma lesz az unokatestvérem videó. Ma akartok, de csinálunk. Egy Roblox-os videót, amiben a rendőröket fogjuk kivinni ketten. Olyan videó lesz, amiben a rendőröket fogjuk kivinni. Nagyon remélem, hogy még ezen a hónapon legalább egy 50 próbálok minél több jó tartalmakat gyártani, hogy nektek tetszen. De nem áll. De az hogy? Ő meg elsőre tovább jut. Léci, jó. Ne. Jaj, ne, beleértem meg. Jó. Itt lesz egy kevésbé nehéz. Nem tudom miért. Nem mindegy. Remélem sikerülni fog elsőre, legalább legyek olyan szerencsés. Ide hogy voltam be? Na mindegy. Jó. Jönnem ez az utolsó előtti.
Gyerekek, ne így ugorjatok fel, hanem így. Srácok, erre ugorjatok fel. Na. Így, és így. Elsőre. Na, kis, hát meg nem vittük ki, de az utolsó akadály, melyben tényleg a legutolsó. Itt mindig el szoktam tévedni. Igen, mindig el szoktam tévedni. Nem tudom, a szörnyű van. Az nem ér utolsó. Aha, ott van, megvan. Bocsánat a zenéért. Na, végre kivittük. Ez erre jó. Nem is tudtam. Ez tényleg el. Jó, így nagyon magasra föl tudunk menni. Várj, így elmegyek odáig. Így el lehet ide is, srácok, így menni. Nem tudom. Ilyenkor mi van? Jó. Hamar a kilós luk, de nem baj. Azt. Nem. Már létszi, ne ugorjunk. Oszta! Na majd itt? Hogy fogunk pörögni? Csú! Vam! Kiugortam a pályából. Na mindegy. Na köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a mai videóban. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Nikó voltam. Sziasztok!